És elérkezett december 27-e, hétfő, túl vagyunk a karácsonyon, a Szentestén, az első napon, a második napon. Szerintem egy ország dugig ette magát, persze sajnos vannak olyanok, akik nem, de most inkább beszéljünk a jó, szép dolgokról. Rengeteget, hát mondom, volt halászlé, volt rántott hal, sült hal, töltött káposzta, kérem szépen. Aztán volt ez a sok beigli. Annak idején milyen beigli volt? Mákos beigli, diós beigli, azt ennyi. De most, kérem, van gesztelés, túros, alamás, fahéjas, sőt, nutellás beigli is van. És én ezeket nem tudtam, de a gyerekeim ezt kérték, elmentem, azt megvettem. Hát jó ízük van, na, jó ízük van. Én, aki egész évben fogyókúrázok, ugye ez meg is látszik rajtam, mert ugye bár megtörve, de nem lefogyva, itt állok, ülök a stúdióba, papagáj a hátam mögött, Kalitkában tényleg van egy papagáj, most ha így csinálok, akkor se látjátok, ha így csinálok, akkor látja, tényleg ott van. Na ő a Giorgio, őt szoktátok úgy hallani néha, ő is ünnepelte persze a karácsonyt, kapott különböző vitamin dolgokat, megkapott almát, répát, de nem olyan répát, sárga répáról beszélünk, tehát nem félreérteni, mert itt nincs kint a 18-as karika. Szóval mindenki halálra ette itt a magát itt a karácsonyi ünnepekbe, és akkor gyakorlatilag van ez a pár napunk, hogy egy kicsikét kipihenjük magunkat, és megyünk a szilveszteri buliba, akkor át fogunk bulizni. Az operatőrnek megmondtam, hogy ne hozza be a kutyáját, de miután mi állatszerető, állatvédő emberek vagyunk, itt morog mellettem Mimi baba, egyébként, aki néha neurológus, az el kéne vigyek, mert elgurult a gyógyszere, de hát nem érdekes, majd abba hagyja. Ő is jól lakott egyébként, csak ő most azért reklamál, mert karácsonykor ő nem ehetett halat, mert ugye hát a ponyban benne van a szálka. De térjünk vissza Szilveszterre. Szilveszterkor oltári nagy bulik lesznek, országszerte, kérem szépen, minden művész megy, itt haknizik, ott haknizik, rengeteg előadást fog tartani. Az előadások alatt persze nem doktor-professzor előadásokra gondoltam, van, aki koncertezik, van, aki csak 3-4 számot fog énekelni, Keresztes Ildikót a kutya nem hívta, tehát ő így szerintem otthon fog szilveszterezni, mert hát pedig vett egy nagyon szép ruhát, mondom, láttátok ugye a X című adásban, ott volt a lelkem, ugye nagyon szép flitteres ruha volt, tehát a ruha csodálatos is, na de essünk Ildikón túl, kérem szépen, padödő koncert lesz éjfélkor ismételten, ők hozták be az országba ezt az isteni hagyományt, és egy nagyon jó ötlet, hogy december 31-én az utcán koncert. Először ugye megcsinálták a Blaha Lujza téren, majd átmentek a Nyugatiba, és aztán kérem szépen így váltakozva, egyik évben itt, másik évben ott, most épp nem tudom, hogy melyik év, de azt mondom, hogy melyik évben vagyunk, csak az, hogy most melyik lesz a soros, azt nem tudom. Ugye álomszép táncos lányok vannak a háttérben, és természetesen a 2 örökifjú padödőlány, Marian és Györgyi és Marian, akiknek teljesen olyan az alkatuk, mint az enyém, szépek, soványak, filigrámok és egyebek, és már intézet nekik is küldi lassan a nyugdíjt. Tényleg nyugdíj. Hát én bízom benne, hogy most már végre megkapom a nyugdíjamat, mert akkor ugye vehetném az új CD-ket. De előtte a gotv.hu-t, ha beütöd, és megválaszolod azt a kérdést, amit most fölteszek, sorolj föl 4 olyan beiglit, amit én felsoroltam. Ha ezt megteszed, megnyersz 1-2 CD-t, meglátjuk, hogy hányan jelentkeztek, idáig nagyon sok jelentkező volt, és idáig elég sok volt a postaköltség, amit a producernek ki kellett fizetni, ezért mondta is, hogy kéne ezt korlátozni, de nem engedtem. Mondtam, hogy elég, hogy az én fizetésemet korlátozzák, legalább a nyereményeket ne, a postával megállapodjanak meg úgy, ahogy akarnak, vagy esetleg, aki szeretné, hogy személyesen vigyék el neki ezt a CD-t, annak kell egy nagyon kedves levelet írni, és természetesen a gotv.hu tulajdonosa elviszi személyesen. Ezzel ti nagyon jól jártok, mert láttuk egy kedves fiatalembert. Ez a jó oldala. A rossz oldala az, hogy megiszik 1 liter kávét, megeszik 1-2 tányér ételt,
egy-két tálca süteményt, úgyhogy döntsétek el, hogy postai úton vagy személyesen szeretnétek ezt a CD-t majd megkapni. Na, menjünk bele, hogy mik lesznek itt a újdonságok. Állítólagosan 2011-ben, kérem szépen, Harangozó Terike kiadja a Best of című dupla albumát, aminek a nagy érdekessége az ugye, hogy a régi számok vannak picikét megmodernizálva, hogy így mondjam, viszont vannak archív felvételek is, mert ugye ennek a CD-nek a legnagyobb különlegessége az, hogy 3 műfaj is képviselteti magát, a tánczene, a virágénekek és a népdalok. Na most a virágénekeket Benkő Dániel lantművész kísérte 1620-ban, tehát ezek tényleg archív felvételek, amikor még Benkő Dánielt a világ úgy ismerte, mint egy nagyon híres lantművészt. Hát most egy kicsit másképp ismerjük, de ez nem csak az ő hibája, hanem talán a miénk is. Mert hát kihallgatnám ma már lantozást, egy nagyon szűk csapat, és ebből nem igazán lehet megélni, tehát ezért Benkő Dániel átment az ország bohóccá. De kérem szépen, szilveszterre visszatérve, kedves fiatalok, ne menjetek autóval, mert gondolom mindegyikkétök egy kicsikét inni fog, és, ami azért nem lenne jó, megmondom, mert ilyenkor aztán baleset, stb. Dobjátok össze azt a pár ezer forintot, és mindenki menjen taxival, 4-en beültök egy taxiba, és az már csak pár száz forint mindenkinek. És akkor jövőre ugye láthatjuk itt egymást, mert hát azért ugye január első hétfőjén már ismételten itt leszek, és fárasztalak benneteket, mert hát rengeteg újdonság van. Annyi újdonság van, komolyan mondom, a könnyű zenei életben. Például az a hír is megvolt, hogy Tina Turner, aki egyébként Svájcban él, például a karácsony nem Svájcban tölti minden évben, hanem Amerikában, mert hogy Amerikában szerinte a karácsony sokkal szebb. Hogy mit ért ez alatt, nem tudom, bár úgy tudom ugye, hogy ott a Mikulás hozza karácsonykor az ajándékokat. Szerintetek van a Mikulás? Van egyáltalán Amerikában Mikulás? Vagy ez csak európai? Ez is lehetne egy kérdés. Egyébként ezért meg mindenki kap majd egy ilyen jó reggel csomagot. Egyet, tehát nem 2-3, egyet, ezt én szponzorálom, ha megírjátok, hogy van-e ott Mikulás, vagy nincs Mikulás. Szóval jó lenne tudni, mert hát ugye látjuk mi ezt a filmekben, hogy ott a számcsengővel ott elrobog a Mikulás 120-szal, kis olaj, kis benzin, és már kavaró ott az éterbe, és szorja az ajándékokat, de ezt mindig érdekes módon karácsonykor teszi, és nem 6-án, mint nálunk. Még mit kéne mondjak nektek, ami tényleg úgy az ünnepekkel, még van ugye 4 nap, kérlek szépen ahhoz, hogy 31-e legyen, aki egy pár kilót le szeretne fogyni, az most kezdjen el ájultan káposztát, levest enni, és akkor az a 3-4 kilót még le tudja gyűrni talán, vagy igyon vizet, és ne semmi más, tehát csak vízkúra. És akkor 31-én biztosítva vagy, hogy a legújabb kis ruhácskádba be tudsz menni, viszont még egy hagyományos babona, december 31-én a lakásba ne legyen a szemetesbe szemét, ne legyen a szárítón mosott ruha, tehát ami szárításra vár, és ne legyen vasalatlan ruha a lakásba, mert különben 2011-ben egész évben vasalni fogsz, mosni fogsz, és takarítani. Tehát tartsuk be ezeket a kis dolgokat, én megmondom őszintén, én betartom, én nem kezdek el neki vasalni, mert az összes vasalatlan ruhát megfogtam, és átviszem majd a szomszédba, és akkor nem nálam lesz, hanem náluk. Most pedig búcsúzom tőletek, legyetek jó. A kérdéseket megválaszolhatjátok a gotv.hu-n, ott ugye a lapon ott lesz minden. Kapjátok a CD-t, én meg azzal búcsúzom, hogy mindenkinek jó fogyókúrát, rajtam úgyse fog. Sziasztok!